békesség! Jó reggelt, nagyon szép napot kívánok mindannyiótoknak! Ez itt a Calvin Rádió a szeretet hullámhosszán. 2023. november 10-én pénteken. Ma a rékák ünneplik névnapjukat, Isten éltesse őket. Hallgassuk meg együtt Isten szent igéjét, ahogyan szól hozzánk ezen a reggelen. János evangéliuma 4. részének 4-től 8. versig terjedő szakaszából így. Samárián kellett pedig átmennie Jézusnak, és így jutott el Samária egyik városához, amelynek Sikár volt a neve. Ez közel volt ahhoz a birtokhoz, amelyet Jákob adott fiának Józsefnek. Ott volt Jákob forrása. Jézus az úttól elfáradva leült a forrásnál, az idő dél felé járt. Egy samáriai asszony jött vizet meríteni. Jézus így szólt hozzá, adj innom! Tanítványai ugyanis elmentek a városba, hogy ennivalót vegyenek. Ámen. Kedves barátaim! Réges-régen, amikor még nem volt vezetékes víz, az emberek fáradtságos munkával kutakat ástak, és ezeknek a kutaknak a vizéből itatták meg jószágaikat, és maguk is ezekből ittak. Voltak olyan helyek, ahol a talajnak csak nagyon mély rétegében lehetett iható vizet találni, ezért előfordult, hogy 10 vagy akár 15 méter mélyen volt a kút alja. Nekem van ilyen gyermekkori emlékem, hogy belenéztem a mélységes kútba, és a látvány szinte félelmetes volt. Mennyi népmesénk szól az ilyen mély kutakról, mintha egy másik világ lakna a kút fenekén. A kút mélye az emberi szív és lélek mélységeit is jelképezi. Mennyi érzés és mennyi emlék lakik a te szívedben is, kedves barátom. Jók és rosszak is, szépek és fájdalmasak is. Van olyan érzés is, és van olyan emlék is, amire szándékosan nem akarsz emlékezni többé. Jézus Samáriába érkezik, és Jákob ősatya régi kutyánál megpihen. Tanítványai elmennek a városba, hogy ennivalót vegyenek. Jézus egyedül marad a kútnál, de csak egy néhány pillanatig, mert arra jön egy asszony, hogy ő is vizet merítsen. Az asszony szomjas, és nagyon hamar ki fog derülni róla, hogy nem csak a hűsítő vízre vágyik, hanem arra is, hogy valaki végre ember számba vegye. Nem sokára kiderül, hogy ennek a szegény asszonynak milyen mélységes kút a lelke. Milyen nagyszerű dolog, az isteni gondviselés jele, hogy szomjas lelkével és boldogságkereső életével éppen Jézusnál találja magát. Milyen nagyszerű dolog, hogy te, kedves kis barátom, a szomjas lelkeddel és a boldogság kereső életeddel éppen Jézusnál találod magad minden reggel, amikor az ő szava szól. Remélem, hogy figyelsz Jézusra. Legyen szép napotok, és majd kellemes hétvégétek. Áldás, békesség!